Magyarország északnyugati csücskében, közvetlenül az osztrák határ melletti kis településen, Kópházán kínálunk eladásra egy 2012-ben épült medencés kertvárosi családi házat. Az udvar felől beérkezve egy hatalmas, téli kertnek is berendezhető terasz fogad minket, amit a tolóajtókkal akár egy légterűvé is nyithatunk az alsó szint közösségi tereivel. A háromszintes épület földszintjén találjuk az extravagáns megjelenésű konyha, étkező nappalit, rengeteg beépített szekrénnyel, gépesített, komplett konyhával felszerelve. Az ingatlanban egy gardróbbal, saját fürdőszobával is rendelkező master bedroom és további 4 hálószoba is rendelkezésre áll, melyekhez 2 darab fürdőszoba is tartozik. Az emeleten, a 2 hálószobán és fürdőszobán kívül további 2 nagy helyiséget is találunk, melyek igény szerint sok-sok funkciót betölthetnek. A lakóház pinceszintje 100 négyzetméter, ahol edzőterem, mosókonyha és a dupla méretű garázs kapott helyet. A ház eladási ára 199 millió forint. Ha felkeltettük az érdeklődését, keresse kollégánkat!